Na de akkor nézzük a Debrecen kezdőcsapatát ezen a mérkőzésen. Egyetlen egy változás tehát a debreceni kezdőben az előző fordulóhoz képest, amikor is a Diózsia csapatát verték 3-1-re. Csanszi Bengoló helyett ezúttal a Tabakovics kezd majd elől, aki az előző fordulóban pont a Diózsgyőr ellen szerezte meg az első magyarországi találatát. Itt van közben a hazaiak kezdőcsapata, szintén egyetlen egy változással, és itt is egy sérülés miatt kellett kényszerűségből cserélni a Horváth Ferencnek. Horváth László a kapuban most nem lehet ott, hiszen az ujja sérült meg, így kihagyja ezt a mérkőzést. Helyette Pogacsics Krisztián fog kezdeni, aki a Puskás Akadémia csapatától érkezett a nyáron, és ez lesz az első alkalom. Már 4-4-2-es felállást jelöltek meg a halmazújvárosiak erre a mérkőzésre, azért az talán várható volt, egyedül Arabuli marad elől. Közben ez a beadás lecsúszik Vényei lábáról. Andrés ugyanis sokkal inkább a szélről szokott indulni, és ez ezúttal is így van, valamint neki sokkal több a védekező feladata is. Vényei vissza tudja fejelni, aztán Bódi is még egyel tovább. Rus megint Tabakovics előtt, Varga lő! Nagy védés, Pogacsics! De az első halmazújvárosi mérkőzése már a 7. percben. Komoly dolga akadt Pogacsics Krisztiánnak, de eddig állja a sarat. Új csapatában is most már átesett a tűzkerestségen. Andrics befelé cselez, el is lövi, és ott a túloldalon is a védés Nagy Sándortól. Aki már a második a mérkőzésen, de ezúttal sem kellett igazából nyújtózkodni, a pont a kezébe rúgta Nemanja Andrics a labdát. Itt van még egyszer a lövés. Vajda a labda mögött. Vajda eltekeri! Kapufa! Óriási lövés volt Vajda Sándortól. Na, lássuk még egyszer. Ott érinti a baloldali kapufát. Majdnem tökéletesen helyezett. Kilép hátulról Tamás, és el is tudja hozni a labdát. Is tovább. Zsiga, gólhelyzet és egy óriási mentés Kinyiktől. Nagy becsúszás volt, pedig Nagy Sándor már érzésem szerint verve volt ennél a lehetőségnél. Ez egy remek passz Haristól, Szatmár egy picit lemarad. Annyit módosítanék, hogy nem biztos, hogy azért verve volt Nagy Sándor. Szent a béke a két játékos között. Tabakovics megcsúsztatja, gól! Vezet a Debrecen. Egy pontrugás után Anis Tabakovics ér oda először a labdára. És az első fél idő ráadásában megszerzik a vezetést a vendégek. Nagyon üresen maradt ott egyedül Tabakovics. És megszerzi a második gólját a magyar élvonalban. Lemaradnak a halmazújvárosi védők. Tabakovics pedig szép mozdulattal oda csúsztatja Pogacsics lába mellé közvetlenül. És Tamás mellett tudott fejelni. Sigér feje fölött átszállt a labda. A közép hátvéd viszont nem ér oda. Bódi csúsztatja vissza. Uzoma. Arabuli le tud fordulni. Arabuli lő. Lecsúszik a lábáról. Itt kéri Uzomától. A debreceniek lemaradnak. Vényei pedig érdekes mozdulattal lehet táncolt Marabuli mellől. Nem akarta ott bántani. Aztán jön egy beadás is a jobb szélre, ott a helyzet, és egy óriási mentés Vényeitől. Rémétől fenyegetett csapat már a dobogón találhatja magát, és ehhez most sokat tehetett volna még hozzá Könyves is, de nem tudta pontosan középre tenni a labdát, bár nem jutott el hozzá. Itt ez egy remek indítás volt, azonban már lábbal is el tudja rúgni onnan. Fekete és Tűzsér megy a labdáért, Fekete egyből tovább tudja tenni Ferencihez. Takács le tud fordulni, Takács helyzetben Ruséri utol, de még marad a labda Takácsnál. Takács már az alapvonalnál visszagurítja, és Jovanovics elől el tudják ott passzolni. Hát ez egy nagyon higgadt megoldás volt Sigértől. Két debreceni is ott volt a közvetlen közelében. Takács gyönyörűen tartotta meg a labdát, itt Rus mellett visszaviszi, és itt a legurított labda. És azok után, hogy a múlt héten is betalált Tabakovics, most is eredményes. Mondhatjuk ennek tükrében, hogy jó formában a svájci bosnyák csatár. Uzoma, ott a fejes, és végül Nagy lehúzza. Még ha nem ért volna hozzá, valószínűleg ebből akkor sem lett volna gól, ez fölé esett volna, vagy inkább lehúzza. Ketten is emelkednek, és végül Fekete tudott fejelni
a nagy tömegben. Viszont közben volt csere is, és ott a labdás mizériánál is állt a játék, ezért még egy kis hosszabbítás, és veszélyes játékért végül szabadrugás következne, de erre már nem lesz ideje a Debrecennek, és alig ha nem ezt nem is bánják, hiszen lefújja a mérkőzés Bognár Tamás játékvezető.